Vissza. Ezt hogyan édes? Ez mi a szar? Én nem tudom, hogy csinálj, de... Basszus, Most ez komoly? honnan jött egyáltalán? Nem tudom, de megijön. Hol van? Megy föl a tökélet. Megvan a felvétel? Veszem föl. Az állatja. Ez... Elfogy az erő. Ott már nem tud tovább menni. Nyuszi, ez micsoda? Jézus atyám. Műsor, Nyuszi, műsor. Ilyen, műsor. Bazzeg, ez kéz. Az állat, ilyen, de kézen állott. Ez durva. Ezt nem hiszem. Ez döntse. Ezt gondolom, hogy nekünk csinálja, nem? Úristen. Hello, édesem. Akkor már felvesztem a helyet is. Igaz, most nagyon rá van nagyítva. Iva is van még. Figyelj, megint meleg föl. Ez lefelmotorozik egy kötélen? Ezt nem hiszem. De Nyuszi, ezt hogyan van oda? Hogyan tudott rajta lenni? Tartja, az ember alul tartja ellen. Súlypontba tartja, tudod. A súlyánál fogva, kötélen rajta tartja. Ne, én ezt nem hiszem el, nem értem. Úristen! Hoppá, viccigyek! Ez kész. Ez kész, hallod? Nyuszi, nem tudom, ezt nem hiszem el. Meg vagy Nyuszi? Veszem, felviszem. Ne fúrja. Két baromba. Szerintem valaki észre se vette, hogy mi történik ott. Nem. Csomóan nem vették.